A 15. Káposztafest érdekesen alakult, ugyanis szombaton esett az eső, ez meg is látszott akkor az érdeklődésen, viszont a vasárnap az teljesen tökéletesen kárpótolta a szervezőknek a rengeteg munkáját, hiszen annyian voltak, hogy szerintem ennyien még soha nem voltak itt Vecsés főterén. Vannak-e már kielemzett adatok? Összesen hányan látogattak erre a jubileumi rendezvényre? Hát az az igazság, hogy ugye első a pénzügyi elszámolás, egész héten ezzel vagyunk elfoglalva. Hát talán a legfontosabb, hogy a 4-es út lezárása az pozitívumként könyvelendő el, mert az a hatalmas tömeg nem volt, tehát ugye sokan jelezték előre, hogy kész, ez a rendezvény tovább nem tud fejlődni, igenis tud, ahogy kivonultunk a 4-esre, ez egy pozitív dolog volt mindenféleképpen. A főzősökkel első látásra talán egy olyan észrevételünk van, hogy nagyon sokan családi rendezvényként, baráti társaságként fogták fel a főzést, és hát idegeneknek nem szívesen adtak káposztás ételt, több ilyen panasz érkezett, de hát gondolom, hogy ezt majd jövőre valahogy szintén kitaláljuk, hogy kellene megoldani. Egyértelmű, hogy a kuponrendszer nem vált be, úgy gondoltuk, hogy ezzel támogatnánk a rendezvényt egy kicsit anyagilag, de hát ehelyett egész biztos, hogy jövőre mást kell kitalálni. A kulturális programokkal általában elégedettek voltak az emberek. Kisebb probléma volt, hogy a esti fellépő zenekarok ideje alatt volt a tűzijáték, nehezen ment a hangolás a zenészeknek, de tulajdonképpen ez is megoldódott. Hát a versenyekről tulajdonképpen a káposztapucoló verseny volt, ami számomra meglepetést okozott. Tudniillik a 3 káposztapucolós, a Abonyi Ferenc, a Stiller Roland és a Halász Tamás hihetetlen, fergeteges gyorsasággal csinálták ezt a műveletet. A nézők tátották a szájukat, senki nem vágta el a kezét, eddig minden alkalommal a mentőköz kellett fordulnunk, most ilyen nem fordult elő, és hát szinte az első menetben 1 másodperc differenciával végzett hát most a 4. vendéghölgyről nem beszélek, becsületre váljon, hogy fölvállalta és próbálta felvenni a versenyt ezekkel a profikkal, de szinte 1 másodpercen belül végeztek a pucolással, úgyhogy újabb 10 fej káposzta megpucolását írta elő a zsűri, és nagy meglepetésre 1-2 másodperccel a Halász Tamás, a legfiatalabb versenyző nyerte meg az idén ezt a pucolóversenyt, de mondom, ez a fergeteges tempó, ahogy pucolták a fejeket, hát ez elképesztő volt. A felvonuláson sok szép díszített kocsit láttunk, örültem a megjelent hintóknak, ugye 4 hintó jelent meg a versenyen. A halászcsalád, hogy fölvonult 2 utánfutóval megrakott, gyönyörűen prizmába rakott káposztával nagyon szép volt, külön megdicsérem emiatt a halászcsaládot, hogy ugye ezzel is hát lendítette a rendezvény színvonalát, tehát biztos, hogy nagyon pozitív dolog volt. A ifjúsági felvonuláson ugye a Falusi Nemzeti Óvoda, a Bálint Ágnes Ovi, és 3. helyezettet pedig a Grassalkovich Német Nemzetiségi Iskola 2A osztálya nyerte. A felnőtt kategóriában a 3-as számú nyugdíjas klub ismét kitett és első helyen végzett, a Rozmarány tánccsoport lett a 2. és a 2-es számú nyugdíjas klub a 3. Talán érdekesség, hogy a rajzverseny Szabó Bence Péter nyerte, a főzőversenyről annyit, hogy 40-en jelentkeztek, 40 csapat. Igaz, hogy nagyobb helyekkel, tehát 2-es, 3-as helyeket foglaltak le. Itt a fesztivál gyöngyszemei vitte el a pálmát, míg a borbarátok Pec Marcival az Élem a 2. helyen végeztek, és a Williams TV végzett a 3. helyen.
A legnagyobb káposztánál csak 3 jelentkező volt, de hát akkor is egy 11 kilós fejjel azért csak büszkélkedhettek, úgyhogy tehát az eddigi eredményeket látva a szokásos szintet próbáltuk tartani.